A Mezőbank részvénytársaságot a mezőgazdasági termelőszövetkezetek és társulásai alapították fejlesztési célú szakosított pénzintézetként. Az alakuló közgyűlésen 1986. december 17-én az 1402 részvényes megállapította az 1 milliárd 166 millió forint alaptőke lejegyzését, igazgatóságot és felügyelőbizottságot választott. Az igazgatóság elnöke Gubica Ferenc, a vezérigazgató dr. Kabai Gyula lett. A Mezőbank tevékenységét 1987. január 1-én kezdte meg. Központja Budán az Áldás utcában volt. Vidéken szervezett fiókjait a területi szövetségeknél vagy családi házakból átalakítva nyitotta a megyeszékhelyeken. Az új bank első évében túllépett a szövetkezetek kölcsönös támogatási hagyományain. A pénzpiac üzleti feltételei szerint működött és hitelezett, beilleszkedve az induló kétszintű bankrendszerbe. Az alaptőkéhez képest jelentős 1800 millió forint rövid lejáratú és 1226 milliós tartós kihelyezéssel segítette a szövetkezetek gazdálkodását és fejlesztéseit. Az első év mérlege 61 millió forint nyereséget tartalmazott. A 43 milliós adózott eredményből 8% osztalék jutott a részvényeseknek. A második esztendőt a bank hálózatának és aktivitásának dinamikus növekedése jellemezte. A vidéki egységek száma 15-re nőtt. Az 5,2 milliárd rövid lejáratú hitel kihelyezését pénzintézeti betétek és a területi alapok állománya biztosította. Jelentősen bővült a váltóforgalom. Az utolsó negyedévben letéti jegy kibocsátásával elindultak a közvetlen lakossági kapcsolatok. A második év üzleti eredménye 10%-os osztalék kifizetését tette lehetővé. 1989. január 1-től az állami bankfelügyelet határozata szerint kereskedelmi bankként folytatódott az ügyfelek számának, a szolgáltatásoknak erőteljes ütemű fejlődése, a hálózat bővítése. A fővárosban és vidéken is megindult a számlavezetés. Jelentősen nőtt a mezőgazdaságon kívüli ügyfélkör. Az alaptőke 2,4 milliárdra való felemelése, a technikai haladást megalapozó Bankmaster programrendszer megvásárlása, a bankári és számítástechnikai továbbképzés elindítása segítették az új kereskedelmi bank első lépéseit. Az aktivitást jól szemlélteti, hogy a mérlegfőösszeg és a bank eredménye is közel duplájára nőtt egy év alatt. A részvényesek 12% osztalékhoz jutottak. A betét és hitelforgalom súlya túlnyomóan az éven belüli ügyletek felé tolódott el. A bank személyi és technikai előrelépése lehetővé tette, hogy jó színvonalú, egyre bővülő szolgáltatásokkal segítsék az átalakuló gazdaságban új, árnyaltabb pénzügyi kapcsolatokat igénylő partnereket. A devizaműveletek részleges megindítása, világbanki programok, exporthitelek bonyolítása jelezte a nemzetközi pénzügyi tevékenység alapjainak lerakását. Sor került a központ végleges elhelyezésére a főváros banknegyedében. Az üzleti tevékenység legjelentősebb eredménye az éven belüli betétek 8 milliárdot meghaladó állománya, a mérlegfőösszeg 14 milliárd fölé emelkedése és a mérleg szerinti nyereség megduplázása volt. Az éves közgyűlésen megfogalmazódott a középtávú üzletpolitikai célkitűzés. Megfelelni egy piacgazdaságban működő kereskedelmi bankkal szemben elvárható követelményrendszernek. A Mezőbank aktív szerepet vállalt az újraindult áru- és értéktőzsde létrejöttében, kezdeményezte a közraktár intézményének újraszabályozását. Mértéktartó marketing munka indult a bank egyedi arculatának kialakítására, a szolgáltatások lehetőségének megismertetésére. A bank vállalta fel egy 100 éves kulturális örökség, a magyarok bejövetelét ábrázoló feszti körkép restaurálás pénzügyeinek gondozását. Részletek a vezérigazgató közgyűlési beszámolójából. A bank aktivitása, tevékenységének bővülése 1991-ben is töretlenül folytatódott. És ha figyelembe vesszük,
hogy 1987 év végén arról adhattunk számot, hogy a bank mérleg főösszege 2,4 milliárd forint, akkor a fejlődésünk azt hiszem még szembeötlőbb. Korábbi döntésünknek megfelelően az év végére befejeztük a fiókokban működő számítástechnikai információs rendszer kiépítését. A bank ismertsége és elismertsége annak ellenére javult, hogy számottevő reklámtevékenységet nem folytattunk. A nyereség csökkenése a félmilliárdos kockázati céltartalék igény előrevetítette a magyar gazdaság visszaesésével, a lejárt követelésállomány rohamos növekedésével együtt járó feszültségek megjelenését. Ebben az esztendőben először került sor a munkatársak szakmai elismerésére. Az év mezőbankára címet elsőként Bakos István vezérigazgató helyettes érdemelte ki. A 6. évet a magyar gazdaság drasztikus teljesítménycsökkenése, a tőkeszegény vállalkozások tömeges csődje, a bankrendszer bizalomvesztése jellemezte. A mezőgazdasági szektornak a nyeresége az rendkívül alacsony lesz, nem fogja elérni egész biztos a 10 milliárdot, de hát mondják, hogy 8 körül is alakulhat. Másrészt a veszteségek is rendkívül nagyok, lehet, hogy ugyanilyen nagyságrendű veszteség is keletkezik, tehát lehet, hogy az ágazat nullszaldós lesz, vagy ahhoz közeli állapotba kerül. Ez egy bank számára viszont azt jelenti, hogy a partnerei fizetőképessége az rendkívül módon megromlott. Ez a mi helyzetünkön és a mi adatainkon világosan tükröződik. 3 hónap alatt a lejárt követelési állományunk több mint 2-szeresére nőtt. A hatályba lépett pénzintézeti törvény előírásainak megfelelő céltartalékképzés a követelés állomány súlyos gondjait tárta fel, amit a csökkenő jövedelmezőség nem ellensúlyozhatott. A bank 900 millió forintot meghaladó vagyonvesztést szenvedett el. A bank az 1992. évi hitelkonszolidációban 4,2 milliárdos követelést értékesített 3,3 milliárd forint vételárért, amelyet az állam kötvény átadásával teljesített. A negatív események mellett folytatódott a bank szakmai fejlődése. Egységes szabályozásra kerültek az aktív bankműveletek, megvalósult a központi likviditáskezelés, a kiépült 44 tagú hálózat évvégére közel 13 000 pénzforgalmi betétszámlát vezetett, 170 milliárdot meghaladó forgalommal. A kibocsátott, korszerű kamatozójegye igen gyorsan népszerű lakossági megtakarítási formává vált. A gazdaság vele a mezőbank tulajdonosi és ügyfélköre szempontjából kiemelt jelentőségű agrárszektor helyzete tovább romlott. A bank szakmai erőfeszítései ellenére újabb külső segítség igénybevételére kényszerült. A céltartalék nemzetközi számviteli szabályokhoz is igazodó mértékű megképzése 7,9 milliárd veszteséget okozott. A széleskörű bankkonszolidáció 1993-as programjában a decemberi közgyűlésen 6160 millió forintos alaptőkeemelést nyújtott az állam. A vezetés tovább szigorította a hitelezési szabályzat hatásköri döntési előírásait. A visszafogott aktivitás érzékelhető a rövid és hosszú lejáratú követelések állományában. Az intézkedések hatására a 93-as hitelügyek minősítetté válási aránya nem érte el az 5%-ot. Csökkent a korábban sok gondot okozó váltóüzletág részaránya. A kihelyezések biztonságának fokozására, a lehetséges mértékig kihasználásra kerültek a Hitelgarancia Részvénytársaság és az Agrárvállalkozási Hitelgarancia Alapítvány szolgáltatásai. A lakossági forrásgyűjtés sikeresen folytatódott. A kamatozójegy állománya 6 milliárdra nőtt. Új termékként került bevezetésre az éven belüli sprint és a hosszú távú maraton betétjegy. A bank belső életének eseményeként említhető az első alkalommal megrendezett mezőbank sportnapok. Az állami segítség, a megkötött konszolidációs szerződés nyomán elfogadott program javította a bank helyzetét. A vállalt kötelezettségek teljesítéséből kiemelhető: a hitelezési és befektetési tevékenységek átfogó, korszerű újraszabályozása, következetes, prudens bankári magatartás,
az irányító szervezet és a döntési folyamat átalakítása, a minősített követelésállomány kezelésére reorganizációs igazgatóság létrehozása, a betétgyűjtési tevékenységben korábban meghatározó hányadú takarékszövetkezeti betétek új lakossági forrásokkal való felváltása, a Treasury szervezeti átalakításával aktív értékpapírpiaci munka és naprakész likviditás menedzselés, a Gloria biztosító és a broker részvénytársaság szolgáltatásainak hálózati kínálata. Az év során mérséklődött a minősített állomány növekedési üteme. A portfólió minőségi romlásából következő céltartalék képzési követelményét a bank üzleti eredménye teljes mértékben fedezte. A saját jogon felfutott devizaüzleták bevételei, a pénzforgalmi betétszámla állomány növekedése, a kedvező lakossági fogadtatású takarék és kincses betétkönyv, a szigorú és takarékos költséggazdálkodás is csak szerény mozgásteret biztosított. Nem rendeződött a bank tőkehelyzete. Az igazgatóságba és a felügyelőbizottságba bekerültek a tulajdonos képviselői. Az elnök dr. Muzsai Géza a bank érdekkörébe tartozó Gloria biztosító vezérigazgatója lett. Az elfogadott üzletpolitika, a stratégiai terv privatizációs igényének megvalósítása feszített követelményeket támasztott a szervezettel és irányító testületeivel szemben. A vezetés 94-es értékelésében kiemelte, hogy a súlyos gondok időszakában megedződött, egységessé vált a csapat. A szakmai színvonal emelkedése nyomán igazi kereskedelmi bank lett a Mezőbank. A 9. gazdasági évben a bank folytatta a konszolidációs program végrehajtását, stratégiai tervet készített a szükséges tőkeemelés mértékéről, a centrális bankmaster bevezetéséről, a lakossági folyószámla, bankkártya, teljes körű takarékbetét szolgáltatáshoz szükséges fejlesztések megvalósításáról. Ezt a folyamatot vitte új irányba, hogy az elért eredményeket és azokra alapozható további lehetőségeket pozitívan mérlegelő májusi kormánydöntés értelmében az átmenetileg bezárt, tőkéjét vesztett Agrobank mielőbbi beolvasztására kapott megbízást a Mezőbank igazgatósága. A fúzió keretében olyan új konszolidációs szerződést kötünk az új ügyvezetéssel, amely őket személy szerint felelőssé teszi abban, hogy ennek a pénzintézetnek a működése jövőben sokkal jobb legyen. Ezt követően a töretlen napi pénzintézeti tevékenység folytatása mellett kiemelt feladatot jelentett a vezetés számára a fúzió előkészítése, melyhez meghatározó szakemberei vették át erre az időszakra az Agrobank irányítását. A második félévben az Egyesülési Bizottság döntött az egységesítés érdekében szükséges feladatokról. Felmérésre, összehasonlításra került a két bank szervezete, informatikai és nyilvántartási rendszere, ügyfélköre, szolgáltatásai, munkakultúrája, az elemzés nyomán jelentős arányú hálózat és létszám racionalizálás vált lehetségessé. Sor került a két bank mérlegének auditálására, ennek nyomán meghatározható lett az induló pozíció, az új bank tőkeigénye, a portfólió megtisztításához szükséges állami garancia nagyságrendje, melyeket decemberben kormányhatározat rögzített. A bizalom új korszaka a Mezőbank garanciájával. A magyar gazdaság történetében példátlan, két azonos nagyságrendű bank egyesülése január 3-án történt. A közgyűlésen megjelent pénzügyminiszter értékelte a kormány döntését. Tudatos kormányzati döntés eredményeképpen próbáljuk kihasználni azokat az egymást felerősítő pozitív hatásokat, amelyek két pénzintézetből azért táplálkoznak és azért fakadnak, mert ez a két pénzintézet viszonylag hasonló ügyfélkörrel, viszonylag hasonló profillal, hasonló nagyságrenddel és hasonló tőkeellátottsággal rendelkezik. Megválasztásra került az új igazgatóság és a felügyelőbizottság. Az elnök dr. Szerdahelyi Péter lett. Változatlan maradt a kezdetektől összefort felső vezetés.
dr. Kabai Gyula vezérigazgató, Bakos István és Rádli Éva vezérigazgató helyettesek. Másnap a Mezőbank 80 egységében komolyabb működési zavar nélkül indult meg a munka, az ügyfélforgalom. A 10. év meghatározó feladatát képezte a privatizációs program és stratégia kidolgozása, a Mezőbank privatizációjának előkészítése. A szakmai feladatok mellett alapvető fontosságú volt a bank iránti bizalom megszilárdítása. A felső vezetők regionális megbeszéléseken találkoztak a jelentősebb üzleti partnerekkel, államigazgatási és érdekvédelmi testületek képviselőivel. A kibővült ügyfélkör és a közvélemény kedvezően fogadta a megerősödött pénzintézet lehetőségeinek, terveinek, új, komplex szolgáltatásainak bemutatását. A 96 évi üzletpolitikánknak az egyik sarkalatos pontja volt a lakosság felé a szolgáltatásaink bővítése, és ez sikerült megoldanunk a magánbankszámlavezetés kialakításával. A Mezőbank 5000 forintot helyez el önnek magánbankszámlára. Mellé most térítésmentesen kap egy standard ATM kártyát is, amelyel több mint 200 helyen vehet fel készpénzt. Tradíció és szakértelem, Mezőbank. Nos, kedves tanárnő! Köszönöm, elviszem. Egyetértek. A kiválasztásra került megújult betétjegyek konstrukciója a lakossági piacról szükséges forrásokat töretlenül biztosította. A Mezőbank 10 éve az egyben a magyar bankok történetének a 10 évét is jól reprezentálja. Voltak ebben nagyon szép idők, voltak nehezebb idők, ugyan a konszolidációhoz vezetett, de valahol az egész magyar gazdaság sorsának az alakulása, hogyha szabad ezt mondani, az benne van a Mezőbank sorsának az alakulásában is, és azt remélem, hogy az a tény, hogy a bank egy eredményes privatizáció előtt áll, az ilyen tekintetben azt is jelzi, hogy a gazdaság is, a magyar gazdaság is valahol a stabilizáció útjára lépett.